Egy egyszerű kérdéssel kezdeném. Mikor érezted utoljára, hogy szeretve vagy? Most csukd be a szemed pár másodpercre, és gondolj arra, mikor érezted utoljára, hogy igazán szeretve vagy. Valószínűleg mindenkinél mást jelent a szeretet. Van, akinek egy ölelés jut eszébe, másnak egy kedves szó, egy együtt töltött délután, egy váratlan segítség, vagy egy apró figyelmesség. Éppen ez mutatja meg, hogy bár mindannyian vágyunk a szeretetre, nem ugyanúgy éljük meg azt. Gary Chapman, amerikai párkapcsolati tanácsadó szerint az embereknek 5 fő szeretetnyelve van. Ezek nem szabályok, hanem segítenek megérteni önmagunkat és egymást. Az első ilyen szeretetnyelv az elismerő szavak. Vannak, akik számára egy őszinte dicséret, egy bíztatás, vagy egy egyszerű, büszke vagyok rá, többet jelent, mint bármilyen ajándék. A második szeretetnyelv a minőségi idő. Számukra az a legfontosabb, hogy a másik valójában jelen legyen. Ne csak egy szobában legyenek együtt, hanem figyeljenek arra is, hogy beszélgessenek, közös élményeket gyűjtsenek, szóval figyeljenek egymásra. A harmadik a segítő cselekedetek. Ezek az emberek akkor érzik a szeretetet, amikor valaki önzetlenül segít nekik. Egy apró gesztus, például elmosogatni, bevásárolni, vagy átvenni egy-egy feladatot, sokkal többet mondhat bármilyen szónál számukra. A negyedik az ajándékozás. Itt nem az ajándék értéke számít, hanem az, hogy valaki gondolt ránk. Egy kézzel ért üzenet, vagy egy útszéléről leszakított virág hatalmas szeretet kifejezés lehet. Az 5. szeretetnyelv a testi érintés. Egy ölelés, egy kézfogás, vagy egy vállveregetés sokak számára biztonságot, elfogadást és szeretetet jelent. De mitől boldog a lelkünk? Azt gondolom, hogy a lelkünk akkor boldog, amikor elfogadva érezzük magunkat, amikor nem kell bizonyítanunk, hogy értékesek vagyunk, amikor valaki úgy szeret minket, ahogy vagyunk. Sajnos, vagy nem, gyakran úgy próbáljuk kimutatni a szeretetünket, ahogy azt mi szeretjük kapni. Csak hogy a másik ember lehet, hogy egészen más szeretetnyelvet beszél. Képzeljük el, hogy valaki folyton ajándékokat ad a párjának, miközben a párja csak arra vágyik, hogy töltsenek együtt egy nyugodt estét, vagy kapjon egy ölelést. Mindketten szeretnek, mégis úgy érzik, hogy nem kapják meg azt, amire szükségük van. Ezért olyan fontos megismerni nem csak a saját, hanem szeretteink szeretetnyelvét is. Érdemes feltenni magunknak néhány kérdést, például mitől érzem igazán, hogy szeretnek? Vagy azt, hogy én hogyan mutatom ki a szeretetemet másoknak? De azt is megkérdezhetjük, vajon a körülöttem élőknek erre van szükségük? Arra a fajta szeretetre, amit én adok? A szeretetnyelv nem csak a párkapcsolatokban fontos, ugyanúgy a családban, a barátságokban, a munkahelyen, vagy akár az iskolában is. Egy kedves szó, egy figyelmes gesztus, vagy néhány perc őszinte odafigyelés sokszor egész napra megváltoztathatja valaki hangulatát. Mitől érzed igazán, hogy szeretnek? Lehet, hogy ez az egyszerű kérdés sokkal közelebb hoz egymáshoz bennünket, és egy kicsit boldogabbá teszi nem csak a másik, hanem a saját lelkünket is. Lehet, hogy valakinek ma egy kedves szó lesz az,
ami reményt ad, másnak egy ölelés, valakinek az, hogy meghallgatják. Ismerjük fel a saját szeretet nyelvünket, és tanuljuk meg a mellettünk élőkét is. Ha van kedvetek, ma próbáljátok ki tudatosan a valamelyik szeretetnyelvet a családotokba, a barátaitokon, a barátaitokkal, és írjátok meg nekem kommentbe, hogy sikerült ez a próba, írjátok meg azt is, hogy mit gondoltok, mi a ti szeretetnyelvetek. Legyen csodás napotok, legyetek szeretve, és szeressetek nagyon.